Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Partnerünk a 100%-ban magyar tulajdonú Vas acélcsarnokok. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok! Itt vagyunk újra, és ahogy a fiúk a kamerán kívül fogalmaztak, a fekete és a fehér harca fog ma következni, hiszen itt van velünk egy 2014-es C63 AMG, és ellene pedig egy M2 Competition, ezt is most kellett megtudnom, hogy már csak az kapható, és az is már csak év végéig. Így van. Egyébként a C-vel fogunk kezdeni, nem tudom melyik őtök van jobban felkészülve belőle, de a János szemén látom, hogy... Csillog. Csillog. Nem csillog, nem látok semmit a szemén. Csillag. Csillag. Mesélj, mit kell róla tudni? Hát egyrészt azt kell tudni, hogy a BZ másodikra mondani egy szöveget, akkor már egyből sokkal okosabb, mint elsőre volt. Hát, mi lenne harmadjára? Igen. Ezt legalább számíts rá, hogy fejlődök. Igen. Ez egy C63 AMG, méghozzá az utolsó szívó, ami ez miatt nekem nagyon szimpatikus, ez a régi 6.2-es igazából, ugye? Jól emlékszem. Azt hiszem. 6.2 vagy 6.3. Igen, tehát hogy 63, de azt hiszem csak 6.2-es volt a motor, 457 lovas, ebbe vissza volt véve, mintha elbe vetted meg. De szerintem ez minket nem fog zavarni, az viszont lehet kicsit fog zavarni, nincs benne sper, viszont minden más komoly fék, ugye jó gumik, stb. Tehát azt hallottam, hogy a egyik katalizátor kiesett út közben. Alapvetően igen, nem szükséges. Nem kellett. Igen. Nem volt hasznos. Attól nem megy jobban, úgyhogy... Visszafogta a levegő áramlását. Igen. Értem. Csabi, mit vársz az autótól? Nagyon jó hangja van, egy kis hangélményt mindenféleképpen, hát egyébként meg meglátjuk, szerintem azért az M3, M4 szintjére ez nem fog odaérni, de volt már itt egy C43, ez utáni generációs. Bizony. Azt viszont szerintem azért meg kéne kicsit csapkodni. Ahhoz tudok is nektek majd időt mondani, a C43 másodszor az 47.573. Hűha, Igen. akkor sietni kell. Igen, úgyhogy játszátok le, hogy ki siet először. Min gondolkoztál ennyire? Hogy fel tudom ennyire emelni a karomat. Ennyi. Idősebb Jani Hát, bácsi. nekem innentől fáj. Annyira ismered, akkor menjél. Ja. Barátkozzatok össze. Vidd a kezedet is magaddal. Igen. Ez a szép fehér ott a háttérben. Azért János ma úgy lebrékelt. Sajnos. Mondhatni, hogy nem fog rajta a kor, de ez nem igaz. A por fog, nem? A por. Jut eszembe por. Melyik klubnak a tagjai? Tényleg! Ugye ezeket az autókat is a Speed Up-tól kaptuk. Aki szeretne csatlakozni, megtalálja őket mindenhol. Az egy másik kérdés, hogy felvesznek-e benneteket, de meg lehet próbálni. Azért akármivel nem lehet bekerülni csak úgy, de ami nagyon fontos egyébként, hogy ez egy olyan klub, ahol nem is feltétlenül csak az számít, hogy milyen autód van, hanem hogy milyen ember vagy, és az nekem egyébként tök imponzáns, vagy tetszik, hogy abszolút. Attól, hogy pénzed van, még nem biztos, hogy a klub tagja leszel. Márpedig ez manapság már nem mindenhol van így, hiszen a pénz mindenhol irányít. Na nézzük meg, hogy a köridőt azt se irányítja. Jánosunk mit tud ezzel? Azért ez a hang, ez... 3 ajtó, Zoli ebbe is beférne, most nézem. Zoli beférne? Ez nekem valójában. Jó állna az egyéniségednek. Az egyéniségemnek ez nagyon jól állna, igen. Azt vettem észre, hogy hetek óta én már csak így nézem a műsort, hogy én mivel kell járni, ne? Mindazután, hogy a talizmánt végig dicsértük meg, nagyon kellemes volt. És nagyon büszke is vagyok rá. Abszolút. Tehát, hogy azzal nincsen probléma, de ettől még az embernek nyitva van a szeme. Nézni szabad, ugye? Ugye? Nyitott szemmel ülök a világba. A fehér. Azt nem tudom egyébként, hogy annó mire gondoltak, hogy egy ilyen teljesítményű autót kiadtak sper nélkül. Igen. Hogy ez... Hát mondjuk felárér biztos adtak bele. Milyen jó hangja. Jó van. Szuper hangja van. Dolgoznak az ördögök a kipufogó rendszerben.
78. És nagyon kultúrált volt a rajt. Nagyon. Se nem elkaparás, se nem betorpanás, olyan pont jó. Olyan pont jó lenne. És a 78 egyébként az nem rossz sebesség. Az teljesen rendben van. Így a mostani olvasatunkban. A váltási idők azok úgy mondanám, hogy tetszenek, mert nincs. Olyan gyorsan dobja át a sebességeket. Pedig ez még hagyományos automata. Igen, és mégis. Fölöslegesben nem vált föl. Nem. De tök jó váltási idő. 109. Tetszetős. Nagyon tetszetős. Tetszetős. Nagyon. Annyira tetszik, hogy igazándiból nem érdekel az időeredmény. De attól függetlenül is tetszik. Hát csak arról szól a műsor. Az lehet, de nekem, mint vásárlónak most jó. speciál pusztán csak tetszik. Megveszed? Még nem tudom. Eladó? Igen? Minden eladó. A világon minden eladó, bocs. Csak az árak különböznek. Nagyon komoly. Gyönyörű hangja van. Na. Esőidő 48-130, összidő 1:31-125. Az azt jelenti, hogy a Tesla mögött van nem egész 1 tizeddel, de azért 6 tizedre van az új C43-nak a második idejétől. Aha. Mert ugye az 47 fél, ez meg 48,1. Igen. Ez pont megveri majdnem az összes, ja nem, ugyan ott van, ahol a modell, tehát mint a múlt heti 100 PD, tehát ugyanez a Mustang, Corvette 48,1. Tehát azért 6 tizedre van az új C43-tól, vagy az újabbiktól. Nagyon-nagyon menő volt a köröd, nagyon tetszett, jó hangja volt, nagyon élveztük. Szerintem a Spera az nagyon hiányzik. Ezt láttuk, ahogy hozzáérte, egyből pörgött a hátulja. Igen, meg ugye az új C43 az összkerekes. Igen. Tehát, hogy ott azért a nagy erőny. Egy kanyart így elortolóztam, egy kicsit jobban erőltettem az elejét, és utána nem tudtam belőle jól kivenni, tehát szerintem van benne, de amúgy meg nagyon kellemesen vezethető, iszonyat jó a hangélmény, nagyon szépen lehet szabályozni a teljesítményt, tehát hiába nincs per, viszonylag normálisan ki tudtam mindenhonnan gyorsítani, mert ezt a baromi nagy erőt is szépen lehet szabályozni. Úgyhogy összességében nekem nagyon pozitív. Az, hogy most az idő nem annyira jó, az egy dolog, de vezetni marha jó. Én menet közben azt mondtam, hogy engem már is érdekel az idő. Automatában mentél, vagy te Nem, én és végre egy olyan automata még nem elkezdett helyettem figyeltük, hogy nem kapcsolgat föl, meg viszont nagyon rövid a váltási idője volt. Igen. És ilyen szempontból tök jó. Csabi. Ezekkel a útravalókkal, mint hangosült pogácsa, indulj el utadon. Úgy gyakorlatilag csont ugyanott van, ahol a 100 PD, vagy P100D. Ez nehéz már lesz. Direkt vicceskedek. Szerintem ez a C43 ideje kb. Benne van, de... Beférsz, BZ, beférnél. Beférnék? Beférsz, be. Elkezdünk rá alkudni majd. Ne menjél túl jó időt! Eladó. Egyébként eladó, tényleg. Peti? Már elmúlt már mindig. És süt a nap. 78 volt a tiéd. Igen. Újjat rajtolta. Igen. Láttuk is. Meggyűjt a fény. Meg, de nem kicsit. Kiégett János. Oda nehéz kifordulni. Úgyhogy ne állj keresztbe. Igen? Nem is sikerült egyszer.
Hát a kurva, még miért gyorsított még a sikán után. Nem, meg miért csattog meg, Igen. Minden. Nagyon szép hangja van. Meg tényleg az, hogy olyan, azért nem egy mai automata már, és nem bírál felül, hanem csinálja a dolgát. És olyan váltási idővel, hogy nekem kellemetlen. Ott az merész volt nekem. Igen, néztem, hogy bebátorodtál. Az jó volt. Átmentem jobb oldali rázó, bal oldali rázó, pattogunk, minden van. Fú, de jó lesz. Jön a fű. Igen. Azért ezek a régi szívómotorok ezek. Igen. Főleg a Mercikben még jól is szól. Kiegyenesítette, hogy ne legyen gond. Na nézzük, tudod te faragni? Faragó? Faragó srác. Csökör 48057, összidő 1:30:9:70. Az azt jelenti, hogy még tudod faragni 8 századot, ami egyébként 3 helyet jelent. Ez nagyon vicc. De 2 köröt simán megvertem, remélem. Azt meg sem néztem még. Na hát ez az. Szerintem azon te nyertél, igen. Ott a Cayman S mögött van ezredekkel, viszont egy körön már bement a Cayman S elé. Igen. De szerintem én nem vertem meg 2 körön a Cayman S-t. Sikerült javítanod 8 századot, és ez jelent 3 helyet, mert megverted vele még a 1.4-es turbos Swift kupás autót, a P100D modellt, meg a Cayman S. Aha. 48057. Pedig egy icipicit darabos volt nekem az első kör, ott hátul volt is benne egy hiba, hogy a hátsó egyesre fordultam, picit túl sok gázt adtam, és ott megúszott. Pont azt mondtam, hogy a nehéz kifjós. Igen, az nem is sikerült elsőre jól, másodjára jobb volt. Ezt azért még úgy vezetni kell, ezt az autót. Van vele feladat? Nem azt mondom, hogy drámai, tehát azért nem horror, de egy icipici még van, és nincsen szétpújítva ilyesmi, úgyhogy jó élmény volt, tényleg azt kell, hogy mondjam. Nem egy atomvillanás, de viszont tényleg olyan kis tetszetős volt. Úgyhogy Hát meg minden a hangélmény, minden más ott van mellette. Abszolút. Úgyhogy tényleg azt mondom, hogy pozitív csalódás, ha úgy tetszik. Ugorjunk át akkor az M2-re. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Partnerünk a 100%-ban magyar tulajdonú Vas acélcsarnokok. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Na, M2 Competition, ha jól tudom, Csabi, Az én vagyok. be fogják szüntetni a gyártását, igaz ez? Év Még végével. mindig így tudod az elsőre óta. Igen, sajnos kifutó modell, akármennyire Na, nem tetszik, vagy nem tetszik. Kifutó De modell. hova fut ki? Világból. Ez mi? Igen. Ez a mix miatt Igen. kapta meg az ívet? Persze. minden Nyilván lesz szépen. utódmodell, de hát sajnos ez ilyen. De ennek ellenére még azért lehet élvezni. Úgyhogy meg is próbáljuk, ugye ez a... Sajnos nincs benne tuning. Nincs. A kedves tulaj csak a mi kedvünkén még teljesen széria állapotba hagyta az Ez autót. pont egy olyan tulaj, aki, ahogy tudom, szereti tuningolni az Igen, de autóit. Tuning M2 Competition Már volt már itt. Ja, igen, azt nem engedtük volna ide. Igen, de itt ő még teljesen széria. Ugye elvileg 410 vagy 11 lóerőt mondanak rá, annyi a katalógus adat, de pont megmérette a kedves tulaj, és 435 lóerőt tud ez az autó. Ma reggel annyit tudott, szerintem azóta nem lett rosszabb, sőt, úgyhogy így is jó erőben van. M2 Competition, nagy fék van rajta, ugye mit lehet rá rendelni, csak a mi kedvünkért, Sport Cup 2 gumik, úgyhogy meg kell melegíteni, de szerintem azért ez lehet jó. Szoktam mondani, hogy sokan rákészülnek arra, hogy a laptimingra hozzák az autót, de azért az egy perverzió már, hogy
hogy reggel elviszed padozni, és úgy jössz ide. Tehát az már egy másik véglet. Jani, mentél sokat ilyen autóval, azért te is mit vársz tőle, hogy így széria állapotában tud-e jobbat menni, hiszen M5-ből például pont bebizonyosodott, hogy a széria competition az jobb volt mindenféle tuningnál. Én azt várom tőle, igen. Tehát, hogy ezek azért, ugye ebben más a blokk, mint a sima M2-ben volt, ez abszolút. A M3-as, M4-es blokk lett belerakva, tehát igazából azt vissza kellett folytani, hogy kevesebb lóerőt tudjon, de ezek szerint nem sikerült eléggé a mérési eredmények alapján. Szóval ez minden szempontból komolyabb autó, mint a sima M2 volt, és szerintem az a tuning, ami volt ugye a Competitionben, az nem használt neki. Arra emlékszem, csak egy csúszkáltunk össze-vissza. Azon a gumisa volt szerintem 970%-os. Valamire az rémlik. Tehát én azt várom tőle, hogy ez egy nagyon jó, élvezetesen vezethető, így már ezzel a gumival valószínűleg nagyon jó tapadást is tud produkálni. Tehát, és ez a teljesítmény kb. Elégnek kéne lenni ahhoz, hogy egy jó köridőt tudjunk vele menni. Urak, akkor játsszuk le, és nézzük meg, hogy mi jön ki belőle. Megyek én először. Megmelegíted? Jó. Hajrá! Menj azért egy alapmelegítőt. Igazából süt nagyon a nap, és jobb a klímás izébe ül. Akkor én beülök még a Mercibe. Jó. Te meg így jártál. Én nekem meg jó. Nem, ha elmegy onnan az M2, akkor kimerjük nyitni a napernyőt, mert nincs mire rádőlnie. Olyan szép ez a kocsi meg minden. Nagyon. Én szeretem a formáját abszolút, mert olyan kis mokány. Csak akarom mondani, hogy 3 ajtós, csak szólok. 3. Beférek. Be. Egyéb iránt. De akkor iparkodnod kell, mert mint mondottam, kifutó. Majd a Endrétől átveszem okosba. Ja? Hát, jó. Nem kell nekem új. Hagyom, hogy egy kicsit lehasználja, főhúzza 700 lóerőre, azt majd kipöckölgetem belőle a komputereket. Bele ragadt, tehát forog alatt a kerék csak. Nem tud elrajtolni, csak. Igen. De elvileg van rajt programja. Hát majd te benyomod. Megpróbáljuk. Ugye, nehogy burnoutba rag, mert... Igen, mert akkor... Ja, csak promófilmnek jó. Igen? Akkor lehet simán meggurítjuk. Egyszerűbb szerintem. De halad. De halad, bizony. Ó, és milyen finoman csúszik. Nem, ugye az M2 Competition, az a sima M2-höz képest teljesen más autó, ugye? Aha. 114. Az azért jó. Az már nagy autós. Az jó, az már nagy autós tempó, igen. Úgyhogy más a súlyeloszlás elől csomó merevítést is kapott, nem csak az, hogy nagyobb a teljesítménye, de egy csomó minden más is változott az autóba, amitől ez tényleg egy MS modell lett. Aha. Az M2 is MS modell volt, de ez azért ugrott egy nagyot. Aha. És most már akkor csak ilyen competition-t lehet venni, még egy pár darabot? Csak competition-t, illetve van egy nagyon limitált a CS, ami még e fölött áll, de gyakorlatilag ugyanez, csak van benne néhány karbon súlykönnyítés, és az 450 lóerő, és egy picit könnyebb ilyen performance elemekkel. De az jelentősen drágább is. Jelentősen drágább. Nem, tehát... Első kör 46-829, összidő 1:27-9:54. Az nagyon szép. Nagyon jó. Az nagyon szép. Az előző M2 Competition az 47-292 volt, úgyhogy annál 4 tizeddel gyorsabb. A széria. A széria. Ezért mondtuk, hogy szériát hozzá. És megver például GTR 2018-at, meg TTR-est, meg a Ferrari 488-at, meg a 458-at. Jó. Az durva. Jó volt? Aha. János, 46-800, úgyhogy 829 egészen pontosan. 1000-del még a Nissan GT-R 2018-nál is, de Audi TTR-es, 488 GTB, 458 Italia,
meg még oly sok mindennél gyorsabb, és saját magánál, tehát a korábbi M2 Competitionnél is 4 tizeddel. A Tuningoltnál. A Tuningoltnál, igen. Hát igazából is a rajtot azt azért Kicsit olyan felejtsük el. igen, vérszegény volt. Hát ugye forgott alatt a kerék, csak túl sokáig forgott alatt. Azt hittem, hogy majd be fog tapadni, de nem. Tehát ráváltottam, és még akkor is forgott alatta. És ott szerintem azért ott maradt egy pici, meg egy-két kanyarban úgy éreztem, hogy egy kicsit túl óvatos vagyok, de az elején pont ezért, mert nagyon forgott a kerék, azt hittem, hogy hideg a hátulja. Aha. És akkor az első kör szerintem egy picit túl óvatos lett. A másodikra már szerintem egész jót jöttem vele, marha jó kocsi, tehát hogy igazából nem lehet rá, és iszonyatosan megy, tehát hogy most pont ott lenéztem, 120 valamennyi volt a hátsó egyenesben, tehát R5-ös Hát ide is 115-tel, 4-jel mentél be, tehát hogy valami eszedeszed. Ott is én nem voltam elég magabiztos, tehát most nem toltam át padlóval, még azt is meg lehetne kockáztatni, de azt nem akartam. Úgyhogy még biztos van benne, de így is azt éreztem, hogy nagyon kellemes összhangban van mindennel. Csabi, nézzük meg ezt a szituációt. Én addig megnézem a kétkörös idődet, hogy az mire elég. Ott kérlek szépen 4 tizedre van a 911 GTS 991.2-től. Na, azért 4 tized 911-estől. Igen. Igen. Meg ezáltal 4 tizedre van az R8-tól is. De AC Schnitzer M5-öt megver házon belül 2 tizeddel. M4 Competition tuningot, a Ferrari 488-at, a Ferrari 458-at, úgyhogy két körön is acélos. Acélos, igen. Mondom, pedig ezen még tudnék egy picit reszelni így. Hát majd megnézzük a havert, hogy ő hogy reszel. Első kör rajtja, a második körben meg ott az eleje. Tehát szerintem ő nem fog átolni padlóval azért. Hát legalább az első körben megnézzük, hogy ha jó rajtja, hogy az mennyit tud esetleg javítani az ügyeken. És egyébként azt tetszett benne, hogyha ezzel is, ha megtalálod az elejével a évet, utána szépen gázzal lehet. És csak azzal tudod fordítani a hátteret. Igen, nagyon finoman. Szerintem ez tényleg az a jó gumit is ráraknak, és akkor ez így kidomborodik. Egyen jobb, mint a tiéd. Egyen jobb, igen. Bel is váltott gyorsan. 76, és neked 74 volt, azt hiszem, a kigyorsítási idő, vagy 72. Nagyon megy, tehát hogy a 410 lóhoz képest is nagyon megy. A 435-höz képest meg pláne. Igen. Mit hiba lesz így? 115, igen. Igen, azért az nem szar. Mennyivel mentem el? 14-jel, vagy te is 15-tel? Nem, az 14. Lássuk. 8:29, ez már alapból is egy nagyon jó idő tényleg. Első kör 46-368, Azt a összidő kurva. 1:27-3:34. Az még 15 idő. Az nagyon jó. Ezek szerint tényleg elolvatoskodtam az első kör. Igen. Igen, mert hát azért az fél másodperc, igen. Tehát az annyi. Hát abból mondjuk szerintem 2-3 tized csak a rajt. Csak a rajt, igen. Az 100 lóerő még jó lenne azért bele. Kicsit torpad néha, én is azt néztem.
Kicsit kihagyni. Csabi, az még egy fél másodperc volt benne, 46.368, ami azt jelenti, hogy a Trophy R mögött van 2000-del, megveri az R8 V10 első idejét, ugye az a 46.450 volt. Mit mondjak még körülötte? Ugyanabban a tizedben van, mint a 991.2-es GTS. Hát és mögötte nagyon sok autó. Tehát, hogy meg ez a különbség, ez a fél másodperc, ez 15 helyet jelentett. Jó, de mondjuk az javamra szól, hogy én eléggé ismerem ezt az autót, nem ez, de az M2 Competition, mert elég sokat autóztam már ilyen pályán is, meg télen jégen, meg mindenhol, tehát elég jól tudom a balanszát, meg hogy milyen jól reagál. Én nagyon szeretem ezt vezetni, szerintem. Hát rajta is egy picivel jobban igen, szenzációs autó. Emlékeztek, bocsánat, hogy belekötök, emlékeztek arra, amikor azt beszélgettük, hogy 2000-en belül voltak annó RS5, Giulia QV meg Cayman GT4? Igen. Azoknál 3 tizeddel jobb. És azért az durva. Mert az markáns különbség. Azért az durva. Igen. És egyébként én se érzem, hogy torpan, tehát hogy szuper jó ereje van bárhol, bármilyen fordulaton, bármilyen fokozatban, szóval még én javaslom, hogy aki tud, az gyorsan vegyen egy ilyet. Még irány a kereskedés, és még nevezzünk be. Ha az élményautót definiálni kell jelenleg, akkor én az MS modellek közül ezt tudom mondani, mert igen, ez a legkisebb, a legtöbb visszajelzést itt kapsz, és egy nagy gokárt. Legkönnyebb is. Hát és egyébként azért élményautóként meg is veri a konkurenseit, mert hát ugye M3, M4 mind mögötte van. Meg ezt még meg lehet venni egyébként. Igen. Kéziváltóval is. Így van. Tök jó. Úgyhogy köszönjük szépen. A C63 AMG köreit Csabi fölényesen uralja. Ugyan a két pilóta rajtja egyformának ígérkezik, sőt Jani még tovább is gyorsul kicsit, Csabi minden értéket birtokol. 2,616 ezred másodperc alatt el is éri a 60-as tempót. A maximális gyorsulási erő 0,78 G a rajtban. Jani az első kör végén látszólag betorpan egy kicsit a balosba. A maximális oldalgyorsulás Csabi második körében van, méghozzá az első kanyarban, ahol 1,35 G-vel fordul. Ez több, mint az 1G-s maximális lassulás. Ebben a kanyarban 116 km/h-val fordul a fehér aszfalton. Az egyenes végén a maximális sebesség 128,42 km/h, ami csak minimálisan marad el a korábban tesztelt C63S-től. Az M2 Competition-nel egyértelműen Csabi rajtól jobban, és 2,824 ezred másodperc alatt el is éri a 60-at, tehát minimálisan lassabban az AMG-nél. Ugyanúgy elmondható, hogy Csabi birtokol minden értéket. A rajtban ez esetben 0,77 G a gyorsulás. Jani az első körön egyedül a sikánban gyorsabb, viszont a második kör elején ő fordul el gyorsabban 128,49 km/h-val. Csabi maximális sebessége 134,6 km/h. A maximális oldalgyorsulás 1,46 G, tehát a BMW komolyabbakat kanyarodik a Mercedesnél. Csabi 106,11 km/h-val lépi át a célegyenest. Köszönjük nektek is, hogy itt voltatok, tartsatok velünk YouTube, Facebook, Insta, jövő héten találkozunk, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.